Gyakorlat az első szemhéj emelésére, táskakelen. Nézed magasra, fölfele, és emeled csak az első szemhéjat. Az ujjaiddal tulajdonképpen nem csinálsz semmit, csak azért helyezünk ide az ujjakat, hogy érezzel, egy nagyon finom, pici kis ilyen bizsergés, egy kis remegés kell, hogy legyen az első szemhéjára, és akkor így tudni fogod, hogy tényleg dolgozik az izom. Ezt 40-szer kell csinálni. Jó? Magasra nézel. Majd, amikor megvan mondjuk 30-szor megvan, utána megemeled és tartod, számolsz 40-ig. Gyorsan lehet számolni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, és így 40-ig, jó?